Na hát, sziasztok kedves youtubosok! Ez itt ugye a második része. Elsőt azt már remélem, nem tudom hányan láttátok, de az is ugyanebből a játékból van, csak az még a legelső fel, de ez ma a második. A lényege ugyanaz, hogy védd meg azt a csajt középen. Jézusom, sokan jönnek, mint a cigányok. Jézusom! Csuhaljam ott be! Júj! Sem ajánlom, hogy hogyha játszatok vele is, hogy az a csaj meghal, az nem jó. Úgyhogy ügyeljetek arra. Mert én például most nem ügyeltem. Látjátok, én nem igen ügyeltem rá, mert azért megtámadták. De nem baj. Rácsuljam oda, de ez az, mindjárt nyerünk. Gyertek. Hoppá. Ollalé! Dikma! Na. Júj. Látjátok? Elég nehéz ám. Amelyik ütni akarja, épp azt elkezdem kardozni. Hát egy kis játszik melyiket többen csak lövő. Haha, meghaltak azért. Meghaltak. Csám. Elég keményen ütik ám az emberek és lövik őket ám azért. Gránát minden szárra. És az a szár, hogy most már kevesebb olyan szar jön, ami együttés. Sokkal kevesebb olyan jön. Meg emberkéket ugyanúgy balklikkel raktok le, hogyha van ilyen. De össze egy tutoriát kell végigvinnetek, csak szólok. Én ezt már végig csináltam, arra nem csináltam viszont videót. Azért ezt nem azt a kis... én nem tudok angolul, de hát megcsináltam ugye. Hát azért... Na hoppá! Dik! Na ezeket imádtam, amik így együttések, yeah, van még? Már nincs. Nem tudom, majd kommentbe írjatok ilyen játékokat, amit felmondtam te melyik videómban, hogy ha jutok játékot, ha megy a gépemen, akkor csinálok szívesen róla ilyen videót. Még a stratégiai, mint bármiről, szóval csak elbírjál a gépen. Ezt például elbírja könnyedén, Figyeljétek a profit. Azt hiszem meg egy ilyen 3 rundból lesz, mindjárt vége. Mivel ez a kettő meg itt vezsál, isszák a bort, mi? Szóval hagyom én azt. Látjátok, így kell ezt csinálni.